Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Flix csatornát nézitek, és a mai videót a kalibrálásnak szeretném szentelni. Itt igazából analógtól függetlenül most teljesen mindegy, hogy GuliKit, Gimful, PS5 DualSense, DualSense Edge, a kalibrálási metódus körülbelül ugyanaz, körülbelül ugyanezeket a technikákat tudod használni te is, hogyha kalibrálni szeretnél a kontrolledet, de most igazából szeretnék egy kicsit az új aktualitásokról és a kalibrációs fejlődésről egy kicsit beszélni. Ugye úgy néz ki ez a történet, hogy alapjában véve a PS5 kontrollereknek nincsen Sony által támogatott kalibrálása, ami azt jelenti, hogy harmadik fél, mint ahogy most is látjuk, ez a DualShock Tools, ez egy GitHub-os projekt volt, vagyis egy GitHub-os projekt, egy harmadik fél adta nekünk ezt a lehetőséget, és ugye így képesek vagyunk már a visszafejtett PS5 kontrollert kalibrálni. Nagyon fontos, hogy ez egy folyamatosan fejlődő dolog, itt már a 2.23-as verziónál tartunk, ez a történet folyamatosan fejlődik, és újabb dolgok derülnek ki. Ugye a legelején, akik már régebb óta használják ezeket a programokat, az tudja nagyon jól, hogy az elején még ugye egy nagy cél volt a programnak is, meg ugye nekünk is, hogy pontosságot minél jobban belőjük. Ez azért lehetséges, mert ugye a TMR analógok, a TMR és a Hall analógok, amik már mágnesesek, azok már hardware szinten pontosságot sokkal nagyobbat el lehet érni, mint a gyári, normális potméteres analógoknál. És ugye, hogyha már el lehet érni, akkor érjünk már el, legyen már sokkal komolyabb a pontosság. Ugye több dolgot tudunk figyelni egyszerre. Az egyik ugye maga a hold zóna, azok a részek, amit mozgatás hatására nem mozdul ki az analóg maga, nem érzékel. A játék közben ez ugye azért fontos, mert mondjuk egy karakterrel mondjuk oldalra akarunk nézni, vagy oldalra akarunk mozdulni csak egy picit, akkor ugye ez a dead zone, ugye ez a hold zóna, ez ugye itt játszik szerepet. Gyári analógoknál, gyári megoldásoknál, gyári kalibrációnál ugye ennek azért van nagy szerepe, hogy a hardvernek, tehát a potméteres analógnak a gyengeségeit ezzel ugye a gyárt úgymond ki tudta küszöbölni. Igen ám, de egy ilyen TMR kalibráció és TMR-es kalibráció során ezt a dead zone-t ezt körülbelül nullára le lehet vinni, abba a pillanatba reagál, ahogy megnyomjuk, vagy ahogy elfordítjuk bármilyen irányba, de ennek van egy hátránya, hogy ha gyári potméteren csináljuk meg ugyanezt, vagy gyári analógon csináljuk meg ezt a fajta kalibrációt, akkor ott sokkal hamarabb ki fognak ugrani a drift hibák. Ugye sokan tévesen azt gondolják, hogy ha ők majd újra kalibrálják a driftelő kontrollerüket, akkor az megjavul. Nem. Hogyan mondjam, csak az aktuális problémájához állítjuk be vele az analógot, de mivel az már egy szétkopott, elkoszolódott, az folyamatosan változni fog, és hiába kalibrálgatjuk újra akár hetente, egyre csak rosszabb lesz, nem ez lesz a megoldás. Az összes gyári analóg az ilyen 8 és 10 közötti pontosságot tud. És ahogy mondtam is, el tudtunk érni már TMR-ekkel ilyen 1,2, 1,5, rengeteg olyan videót lehet látni YouTube-on, akár Redditen, de hogyha megnézitek, nálam is vannak olyan videók, ahol már akár 2%-okat is bemutatok. Ugye egy ideig az volt a cél mindenkinek, hogy ha már a hardware adja ezt a lehetőséget, ugye a Hall és a TMR analóg, ugye a mágnes elven működő analógok már adják ezt a lehetőséget, ha egyszer kicseréltük, akkor igenis kalibráljuk be teljes pontosságra magát az analógot, amit csak ki lehet hozni a vasból. Hát csak közben ugye olyan FPS játékok jelentek meg, aminél a játékot készítők már belekalkulálták az analógnak a pontatlanságát, és a játékuk el is várják azt, hogy pontatlan legyen az analóg. Mire vezethető ez vissza? Ha túl pontos analógokkal próbálod megjátszani magát azt a játékot, amit
pontatlan analóghoz kalibrálták be. Értitek a sztorit? Szóval az a lényeg, hogy a játék egy pontatlan analógot vár el, de te nagyon pontos analóggal próbálsz játszani, akkor előfordulhat, hogy egy kicsit érzetre olyan lesz a játék, mint hogyha ilyen szögletes lenne az egész. Szóval nem az az igazi fluid érzet, hanem egy szögletes érzet. Viszont vannak olyan játékok, aminél pedig a kalibráció, hogyha ilyen 1-2-3%-ot, vagy akár 5%-ot kihozol, egy sokkal jobb, egy sokkal fluidabb élmény lesz. Nagyon változó, összességében a vas az tudja mind a két lehetőséget, és ugye itt most fennáll az, hogy eldöntheted, hogy mit szeretnél, hogyan szeretnéd kalibrálni, mert hogyha olyan játékkal játszol, ami erre érzékeny, akkor sajnos előfordulhat olyan, hogy nem azt az eredményt kapod meg a 2%-ra bekalibrált kontrollertől, mint amit elvárnál. Én azt gondoltam most ebben a videóban, hogy részletesen átbeszéltük ezt a témát, hogy mi áll ez mögött. Ettől függetlenül, ha nem is a százalékot nézzük, hanem a dead zone-t, amiről beszéltünk, illetve magát az érzetet, a visszajelzést, ugye a lépcsőzetes elmozdulást, tehát azt, hogy ha elkezdem mozdítani, mekkora léptekbe mozdul el maga az analóg, ugye a gyári és a TMR között, vagy akár a hol között, akkora nagy a különbség, hogy ezt bemutatni így videóban nem lehet. Viszont ezt a videót szeretném most kifejezetten a kalibrálásra kihegyezni. Megmutatom nektek, hogy szerintem mi jelenleg, a jelenlegi tudásunk szerint és a jelenlegi játékokhoz mérten a legjobb kalibrálási beállítás, amit csak lehet csinálni. És beszeretném nektek mutatni azt, hogy pontosan hogyan zajlik ez, és hogyan kell bekalibrálni egy kontrollert, milyen elvek alapján kell végigmenni. Az én véleményem szerint ezt kihangsúlyozom, ebből én vitát nem szeretnék, de ha neked van otthon egy kontrollered, akár TMR, akár hol analóggal rendelkező kontrollered, akkor ezen, hogyha a játékoknál problémát érzelsz, egyes játékoknál problémát érzelsz, akkor ezen a kalibrációs metóduson kellene neked végigmenned, és így valószínűleg a játék tervezői által berakott határértékeknek meg tudsz majd felelni, ezáltal egy megfelelő kontrollered lesz. Hogy néz ez ki? Azt kell tudni róla, hogy ebben most egy teljesen gyári analóg van, ami hát egy picit driftel is, egészen problémás. Ugye ezt azért is küldték ide hozzám, hogy cseréljem ki. Ha esetleg neked is van kontrollered, amivel problémád van, szeretnéd javítatni, akár upgrade-elni, nyugodtan küld el hozzám, az elérhetőségeket lent a leírásban megtalálod. Úgy kezdjük, hogy először állítunk először is megmutatom nektek a nulláról, hogy hogyan működik az egész kalibrálás. Beírjuk ezt a DualShock Tools github.io-t, ezt le fogom a leírásba rakni, rácsatlakoztatom egy Type-C-vel, ha megjelenik, hogy tölt, azaz narancssárga, akkor jók vagyunk, nyomunk egy connectet, rácsatlakozunk a kontrollerre. Csatlakozás. Oké. Ugye itt megjelennek az adatok, megjelenik az alaplap típusa, stb. Itt van egy tesztelős rész, ezt másik videóban már bemutattam, most ezzel nem szeretnék külön foglalkozni. Most kifejezetten a kalibrálásról fogunk beszélni. Ugye az első fül az a center kalibrálás, ugye a központosításnak a kalibrálása. Ahogy látjátok, itt a központtal egy kicsit eltérünk, és itt ezzel tudunk foglalkozni. Itt van 2 darab lehetőség, a quick kalibráció az ugye az, ami most a jelenlegi pontot fixen beállítja, vagy végigmehetünk ezen a kalibrációs beállításon, is startot nyomunk, itt kiírja az utasításokat, az pedig egy olyan kalibrációs metódus, hogy azt figyeli, hogyha kihúztuk teljesen, mondjuk egy irányba, és visszalöktük, az hol áll meg, hol központosul, hova fog érkezni. Én a Quicket fogom most használni, mivel meg fogok nektek mutatni egy manuális kalibrálást, de ahhoz is először megkérem a szoftvert, hogy ő automatán csináljon egy kalibrációt. Tehát rámegyek a Quickre, itt kéri, hogy várjak, ugye, és ez meg is történt, ahogy látjátok, belőtte őket középre. Aztán megnyomjuk ugye a második lehetőséget, itt magát a stickeknek azt a részét tudjuk kalibrálni, hogy pontosan mekkora határon tudnak mozogni. Tehát itt fizikálisan hogyan tudnak körbe mozdulni. Ez pedig csak annyit, hogy 2-ször mondjuk elfordítjuk őket jobbra, 2-ször elfordítjuk balra. Ezt lehet egyébként többször, kevesebbszer, de ahogy mondtam is, én most csak első körben szeretnék csinálni egy általános középbeállítást.
Ha megnézitek, akkor most a központosítás viszont elment ennek hatására. Már most lementünk 4,9-re, csak egy ilyen beállítással, 4,9, 4,1, és itt már fel is hívja a figyelmünket a program, ugye ez is egy új frissítés, ez is 24-én került be a programba, ahol felhívják rá a figyelmünket, hogy a Sony controllerei 10% körüli, gyárilag 10% körül tudnak, és azt javasolja nekünk, hogy 7-9%-ra állítsuk be mi magunk, és ne hagyjuk 4,1-re. Mindjárt itt fordítóval lefordítom. A Sony controllerek gyárilag közel 10%-os átlagos körkörösségi hibára vannak kalibrálva, és most már a játékok is ezt várják el. A túl tökéletes körkörösség egyes játékokban merevvé és reagálhatatlanná teheti a mozgásokat és a célzást. A legjobb játékélmény érdekében törekedj a 7-9%-os körkörösségi hibára. Tehát, mivel mi csak egy ilyen gyors kalibrációval már a gyári kontrollerből is ezt tudtuk kihozni, felhívja rá a figyelmünket, hogy oké, ez tök jó, de egyes játékoknál lehet belőle a probléma. Folytassuk tovább ezt. Ilyenkor, mikor megcsináltam egy pálcatartományt, újra egy pálca középet fogok kalibrálni, és újra gyors kalibrálással fogom ezt véghez vinni, és ekkor nyomok egy végleges mentést, és újra indítom a vezérlőt. Most van egy olyan beállított kontrollerünk, ami csak a programnak az ő saját gondolat alapján van beállítva, és egy gyári analóg van jelenleg ebbe a kontrollerbe. És most megyünk egy finom hangolásra. Én mindenkinek ezt javaslom, hogy a finom hangolással próbálj meg tökéletessé tenni a kontrollerét, de ha már rábízod magad a gyárira, akkor is jó eredményt fogsz elérni, vagyis a programra akkor is jó eredményt fogsz elérni, de láthatod, hogy ki fogja írni neked a hibát, hogy ő szerinte ne így hagyd, maga a kalibráció, meg a körkörösség, meg minden az tökéletes, de ne hagyd így, mert egyes játékok problémázhatnak rajta. Első körben ugye azt látjuk a pálcakalibrálás finomhangolásánál, hogy a központosítást itt már lehet finoman állítani. Ugye ez úgy zajlik, hogy ki tudod választani, hogy ha jobbat tekered, akkor a jobb kékülbe, hogyha balt, akkor a bal, és mindig azt, amelyik éppen kékkel ki van jelölve, azt tudod állítani, és a normális D-pad gombokkal tudod ezt szabályozni. Ugye itt látod, hogy növelem, csökkentem így a gombokkal, úgy változnak a számok, ezt be tudod lőni középre, de sose lesz középen tökéletesen, ne is törekedj rá, arra törekedj, hogy nagyjából legyen tökéletesen, mivel a Hall és a TMR analógoknál egy mágnesnek az elmozdulását mérjük, ami sose lesz mindig 10.000 mm-re ugyanannyi, de egy potméter se fog tudni neked mindig 10.000 mm-re ugyanannyit adni. Itt egy nagyjából meg kell találni az arany középutat, mindig mikor így visszalököd, és nagyjából mindig legyen középen, de ne ijedj meg, ezt játékok nem tudják érzékelni, ez egy nagyon finom hangolás, erről azt kell tudni erről a menüről, és ha meg vagy, akkor nyomsz egy készt, és változások mentése. De nekünk, ami fontos, visszamegyünk újra a pálcakalibrálásnak a finom hangolására, és a körforgáson fogunk most állítani. Na, ez egy viszonylag nyers terepnek tűnhet, ugye ezeket eddig én nem mutattam be, illetve nagyon nem is láttam még eddig bemutatni más videósoknál. Itt az van, hogy itt egyesével ugyanúgy a bal és a jobb kart állítjuk, és ahogy forgatod, ki fogja neked adni, hogy most 5,5 a pontosság, itt meg az, hogy 4,1. Ugye megbeszéltük azt, hogy ez oké, hogy be tudod állítani és pontos lesz, de egyes játékok, egyes újabb játékok már ezt problémásként kezelik. Túl pontos neki a kontra röhelyes, de így van. Ezért első körben beállítjuk túl pontosra, és utána pedig szoftveresen visszabutítjuk. Hogy fog ez kinézni? Kezdjünk a jobb karral. Ha a jobb karral dolgozunk, akkor a bal nyilakkal fogjuk tudni szabályozni az értékeket. Azt kell csinálnunk, hogy mind a 4 irányba világos kéket kell elérnünk, de csak egy világos kékkel. Szóval éppen a lila előtt egyel kell megállnunk, az még pont világos kék. Megmutatom, hogy ez hogy néz ki. Mozgatom, és közben csökkentem az értékeket. Nézzétek meg! Jó, és egy világos kék. Most ha egyet rányomok, még egyet rányomok, még mindig világos kék, még mindig világos kék, és már lila is. Tehát ennél egyel kevesebb, vagy 2-vel kevesebb. 1-2 teljesen lényegtelen, a teteje megvan. Oldalirány. Jó, itt is
beállt nagyjából világoskékbe. Itt ugye a komplett körkörösséget érdemes nézni, nem fogod tudni teljesen tökéletes, főleg ez egy hibás driftel analóg, de nektek most ezen mutatom be, majd hozok olyan videót is, ahol bemutatom nektek a teljes kalibrációs folyamatot, de értitek a logikát. Jó, ott egy világoskék, tehát már van 2 világoskék. Nézzétek meg, már le is tudtunk szaladni 2,5-re pontossággal. Ezt egy gyáriból hozom most ki. Felhívom mindenkinek rá figyelmét, hogy itt azért gyári analóggal dolgozunk. Jó, 2,3, 1,6. Ez nem az én érdemem, azoknak az érdeme, akik kitalálták ezt a programot, meg lefejlesztették, hogy sikerült nekik ezt elérni. Jó. Ha megnézitek, jó, itt most a driftel analóg miatt is nem lesz teljesen első osztályú, de nagyjából értitek a logikát, azt kell elérnünk, hogy olyan világos kék és lila közötti részbe jussunk el. Ez megvan. Ezt követően pedig, most ez egy ilyen szinten bekalibrált kontroller, 2,9-es pontosságról beszélünk, mindjárt nyomok nektek egy teljes körkörösséget, most épp egy 2,4, 2,1, szóval ezt a pontosságot értük el, itt esetleg jobbra, 1,7, 1,8, jó. Ezt követően rákattintasz erre, és növeled a százalékot, egészen feltolod 7,5-re. És így van kész. És rányomsz, hogy kész. Most, ha megnézed, kaptál egy ilyen 6,7-es értéket, ennél már nem fogja kidobni neked a felkiáltójelet. Én azt mondom, hogy 7,5-ig, ha feltolod, az rendben van, mert a többi forgatást az egész föl tud menni egyébként 7,5-re, ez körülbelül ott fog megállni. És ugye most bedobta újra, mert a baloldali az nincs 7 és 9 között. Fel lehet ezt tolni 8-ra is. Az a lényeg, hogy maga az analógnak a bekalibrálása az megtörténik, ugyebár ebben a beállításban egy pontos beállítása, tehát az érzékelés, hogy meddig van kint az analóg fizikailag, azt ugye megfelelően érzékelő a program, csak ugye ezek a körkörös részek, ezek utána vannak butítva szoftveresen a gyárihoz hasonlóan, de ettől függetlenül a Hall és a TMR analógnak azokat a pontjait, ami a dead zone-t adja, hogy a legkisebb mozgást is érzékeli, azokat, amik a léptéket adja, hogy te mennyire finom mozgásokat ad vissza, és nem fogod ezt látni lehetséges, de ahogy eltolom, ilyenkor egy gyári olyan, mint hogyha lépcsőzetesen lépne maga a finomság ugye a mozgásnak, míg egy TMR-nek ez sokkal fluidabb érzés. Szóval jelenleg itt tartunk, ja, és ugye végén pedig rá kell menni ugye a VLS mentésre, és igazából így készül el. Remélem informatív volt nektek ez a tartalom. Elrontani igazából nem tudtok semmit, javarészt itt bekalibráljátok, hogyha az a videó alapján csináltok, hogy én csináltam, nem tudtok vele nagy gondot csinálni, ne felejtsétek a végén elmenteni, ha bármit elrontatok esetleg, akkor vissza is tudtok állítani itt a kalibráció visszaállításnál, ugye itt van az idő, hogy mi volt az utolsó beállítás, de akár újraindítjátok a vezérlőt, hogyha nem nyomtatok rá a mentésre és újraindítjátok a vezérlőt, akkor minden visszaáll arra az állapotra, mint elkezdtétek, szóval nagy problémát nem lehet vele okozni, de ez maga egy DualSense és egy DualSense Edge-nek a kalibrálási folyamata. Most a jelenlegi tudásunk szerint, a jelenlegi információink szerint ez az optimális beállítás az újabb játékokhoz is. Szóval, hogyha tetszett a videó, akkor lájkold, ha bármi kérdésed van, nyugodtan tedd fel a komment szekcióban, és a következő videóban találkozunk. A feliratkozókat nagyon szépen megköszönöm. Sziasztok!